Pingyao Kína egyik legjobban megőrzött fallal körülvett városa. A település története több mint 2000 évre nyúlik vissza. Mai formáját pedig főként a Ming és a Qing dinasztia idején a 14. és 19. század között nyerte el. A város szerkezete, utcái és házai szinte érintetlenül maradtak fenn, mintha az idő itt lassabban haladt volna. Pingyao nem csak egy történelmi város, hanem egy élő lenyomata annak, hogyan működött Kína városi élete évszázadokon keresztül. Feljöttem a várost körbevevő falra. Ez teljesen elvileg állítólag körbe lehet sétálni az egész várost ezen a falon. Ez egyfajta erődítményként szolgálhatott. Hát mondom, ez körülbelül olyan 2500-2700 éves város. Úgyhogy nem tegnap építették. Pingyao városfalát a 14. század végén a Ming dinasztia idején építették. A mai falak nagy része 1370 körül készült el. A fal több mint 6 kilométer hosszan veszi körül az óvárost, és eredeti célja az volt, hogy megvédje a várost a portyázó hadseregektől és gyakori fegyveres támadásoktól. A fal nem csak katonai védelemrendszer volt, hanem hatalmi jelképként is szolgált. Egyértelműen jelezte, hogy Pingyao gazdag és stratégiailag fontos városnak számított Észak-Kínában. Ma ez a fal őrzi leginkább azt a város szerkezetet, amely évszázadokon át változatlanul meghatározta Pingyao életét.
你到小站到下面，他不是厕所，过来厕所啊。新鲜美味的麻辣牛肉酱，热饮烧鸡果汁助滋阴，参精和陈醋本酒提醒。新鲜美味的麻辣牛肉酱，Ez pedig Kína legrégebbi bankja. Minden itt kezdődött a banki rendszerrel kapcsolatban Kínában. Pingyaót gyakran Kína modern bankrendszerének a szülőhelyeként emlegetik. Itt alapították meg 1823-ban a Qing dinasztia idején az úgynevezett Zheshongchang pénzintézetet, amelyet a kínai történelem első valódi bankjaként tartanak számon. Ez a rendszer tette lehetővé, hogy a kereskedők ne készpénzt szállítsanak az országon keresztül, hanem váltókon és pénzutalványokon át mozgassák a vagyonukat. A Pingyaóból induló bankhálózat néhány évtized alatt egész Kínát behálózta, és alapjaiban változtatta meg a kereskedelem és a pénzügyek működését.
Ez pedig elvileg egy régi kung fu iskola volt. A régióban innen terjedt el annó a kung fu először. Ebben a régióban, ugye Kína hatalmas, nem azt mondom, hogy az egész Kínában, de ennek a régiónak ez volt a bölcsője. Mi ezeken a régi kung fu filmeken nőttünk föl, és ez nagyon-nagyon érdekes most az itt számomra, ezek a szerelések, amit korábban csak filmeken látni. Itt egy régi bácsi, ahogy nagyon-nagyon tetszik ez. Hú, hát ezekkel lehetett osztani a vért. A kínai harcművészetek gyökerei jóval mélyebbre nyúlnak vissza, mint a legtöbb ma ismert iskola. A történeti források szerint már a Krisztus utáni második-harmadik században, vagyis körülbelül időszámítás szerint 120 és 240 között megjelentek azok a katonai és önvédelmi mozgásrendszerek, amelyek a későbbi kung fu irányzatok alapját adták. Ezekből a korai harci technikákból évszázadok alatt különböző stílusok és iskolák fejlődtek ki, amelyek mind más mozgásformákra, fegyverhasználatra és filozófiára épültek. A mai kung fu nem egyetlen hagyomány, hanem több száz egymással párhuzamosan kialakult irányzat összefoglaló neve. Ez pedig felsorolja az akkori vonalakat: Budán, ernei, kígyóbox, majombox és kínai box. Szuper! Ez is egy hatalmas szabja. Ezek pedig nyílhegyek, illetve a shurikennek, vagyis a kínai dobócsillagnak az elődei. Hihetetlen, hogy itt senki nincs, pedig ez sokkal jobb, legalábbis számomra érdekesebb kiállítás, mint a másik. A bankrendszeresnél meg hatalmas tömeg volt.
A yin és yang fogalma már ekkor megvolt. Ez hatalmas szett, ez a francba forgatta. Ilyen se volt még itt. Most fölültem egy motorra, és ezzel visznek el egy kis helyszínre, még indulásom előtt, amit meg fogok nézni. Amúgy is hideg van, de a motoron kegyetlen. Én nem tudom, hogy ezek hogy tudnak állandóan motoron menni ilyen hidegben. Új. Nagyon kevés. Egyébként ez egy teljesen spontán történet volt, már összepakoltam a cuccomat, mert ugye indulok ki az állomásra 11-kor, úgyhogy reggel 9 van, és itt a recepcióson mondta, hogy elvisznek, nem tudom pontosan hova, valami ló vagy lovakról volt szó, aztán hogy a fordítógép jó-e vagy nem, azt se tudom, de majd mindjárt meg fogjuk tudni. Hát az ilyen spontán rögtönzött dolgok tudnak sokszor a legjobbak lenni, de majd meglátjuk, hogy mi sül ki belőle. Ezt ki mennyire kezdtünk. Sé. Mégiscsak akkor talán van valami köze. Nem élő lovak, de az egy ló, az mindenképpen szerintem. Az egy ló, tudjuk a papái lent. Igen, most azt is megtudtam, hogy ő volt Pinnyahó leggazdagabb embere. Nézzétek meg, ott ömlik a pénz, mindenhol a pénz, a rengeteg ezüst arany. Jó nagy kardja volt, az biztos. Ez a rezidencia jól mutatja, milyen szintű gazdagság koncentrálódott Pingyaóban a Qing dinasztia idején. A ház egyetlen családhoz tartozott, mégis külön épületeket emeltek a 3 feleség számára, és az egész birtok több udvarból és tornyokba álló komplexummá nőtte ki magát. A díszítéseken újra és újra feltűnik a ló motívuma.
A kereskedelem, az utazás és a vagyon szimbóluma, amely egyértelműen utal arra, hogy a család gazdagsága a távolsági kereskedelemhez és a kapcsolati hálózathoz kötődött. Ez az épület együttes nem egyetlen ember történetét meséli el, hanem azt a társadalmi réteget, amely Pingyaót a pénz és a kereskedelem egyik központjává tette. Ez itt jól néz ki. Aha, itt is vannak lovak. Szerintem szerette, vagy biztos volt neki sok lova. Élő lovat nem láttam, ugyan. Azt hittem, mert én nagyon szeretem az állatokat, de... Tényleg nagyon gazdag ember lehetett. Itt is van egy torony, hatalmas palotával lakott itt a kis ősi városban. Mondhatni tele volt az öreg. Illetve nem tudom, hogy öreg volt-e. A második feleségének a háza. Pingyao egy olyan város, ahol a falak nem csak épületeket, hanem évszázadok történeteit zárják maguk közé. Itt most befejezem ezt az utazást, de a következő állomásom egy nagyon hasonló, mégis teljesen más világ lesz, Datong. Egy újabb fallal körülvett város, ahol Kína története egész más korszakát ismerhetjük meg, és sok minden mást. Ha tetszett a videóm, tarts velem!